Helyezkedj el kényelmesen, találd meg azt a pozíciót, ami a lehető legkényelmesebb és legpihentetőbb most számodra. Hogyha ez sikerült, akkor érezd meg, hogy mi esne most jól. Lehet, hogy jól esne becsukni a szemedet, de hogyha úgy érzed, hogy ez nehezebb, akkor nézz ki a térben egy pontot magad előtt, vagy akár figyeld egy gyertyának a lángját. Találd meg a lehető legpihentető pozíciót, és csak engedd bele magadat. Érezd meg a széknek vagy a földnek a megtartó erejét, ahogyan átveszi, magába szívja, megtartja minden gondodat, minden feszültségedet, minden fáradtságodat. Most neked ezekkel egyáltalán nem kell foglalkoznod, te most csak is magadra figyelhetsz, és tudatosítsd azt, hogy ez az idő csak a tiéd, és csak rólad szól. Közben minden külső zaj vagy hang, amit hallasz, az csak segíti azt, hogy még jobban ellazulj, és még mélyebbre mehess. Kezdj el kapcsolódni a légzésedhez, a légzésed finom áramlásához, ahogyan emelkedik és süllyed a mellkasod. Minden egyes kilégzés, elengedés. Tegyél bele a kilégzéseidbe mindent, ami úgy érzed, hogy már nem szolgál téged, nincs már rá szükséged. Negatív érzéseket, élményeket, gondolatokat, vagy bármi mást tegyél bele a kilégzéseidbe. Ha jól esne, akkor akár bátran sóhajthatsz is nagyokat. És minden belégzés, töltődés. Érezd meg a belégzéseid frissítő, feltöltő erejét is. És ahogyan a légzésed lassul, mélyül, úgy lazul el az egész tested is, a talpattól egészen a fejed búbjáig. Ellazulnak a lábak, a lábujjaktól a talpakon át. Ellazulnak a sarkak, a bokák. Ellazulnak a vádlik, a lábszárak, a térdek, a térdhajlatok. Ellazulnak a combok, ellazulnak az ülőgumók, ellazul a csípő is. Ellazulnak a hasizmok, ellazul a mellkas, ellazulnak a vállak. Az egész vállövi szakasz is ellazul, elenged, a csuklyásizmok is leteszik minden terhüket. Ellazul a derék, az egész deréktáji szakasz, leteszi minden terhét. Ellazul az egész háti szakasz is, a hátizmok is ellazulnak, elengednek. Ellazulnak a felkarok, ellazulnak a könyökök, könyökhajlatok, ellazulnak az alkarok is. Ellazulnak a csuklók, a kézfejek, a tenyerek és a kezek ujjai is. A karok puhán, súlytalanul pihennek. Ellazulnak a nyakizmok, ellazulnak az arcizmok, a hajas fejbőr. Kisimul a homlok, a szemhéjak, szemkörüli izmok is elengednek, megpihennek. Lazítsd el a szemed is. Ez egy picit nehezebb, de segít, ha egy kis tavat képzelsz a helyére. Ellazul a száj körüli izmok. Lazítsd el a nyelved is, ehhez elég, ha csak elemeled a szájpadlásodról. Ellazulnak, megpihennek a csontok, az izmok, az izületek. Megnyugszanak a belső szervek is, a szíved és a tüdőd munkája megpihen.
megpihennek a hasüregi szervek is, és az egész hasi területet jóleső melegség árasztja el. Az egész helyzet nyugodt, pihentető, biztonságos. Hogyha bárhol éreznél még feszültséget a testedben, akkor csak vegyél oda egy jó mély levegőt, és ahogy kifújod a levegőt, úgy engedd el vele együtt az összes feszültséget is. Tested letette terheit. Átadta őket a föld megtartó erejének. S te pedig most már könnyű vagy. Olyan könnyű, mint egy tollpihe, amit felkaphat a szél. Most vidd a figyelmedet az elmédre, a gondolataidra. És próbálj meg mindent, ami most kavarog benned, a belső világodban, megfigyelni. Engedd, hogy jöjjenek az érzések, a gondolatok. És úgy, ahogyan jönnek, úgy próbáld meg őket teljesen elengedni. Próbálj meg kívülről ránézni mindenre, ami érkezik, minthogyha külső szemlélődőként ránéznél egy fényképre vagy egy tárgyra, és azután hagyd tovább menni. Engedd meg azt, hogy ezek a pörgő érzések, gondolatok vagy élmények szépen lassan lecsendesedjenek. Hogy egyre kevesebb legyen belőlük. Hogy aztán a végén teljesen kiürüljön és kitisztuljon ez a belső tér. És aztán ez a belső tér, az elméd egy tiszta tükörré változik át, egy nyugodt vízzé, aminek a tetején megcsillan a hold fénye. És te csak beleengeded magadat ebbe az érzésbe. Abba, hogy könnyű vagy, abba, hogy szabad vagy. Abba, hogy most nem kell foglalkoznod semmivel, csak saját magaddal. Engedd meg magadnak a csöndet. Engedd meg magadnak a pihenést. Engedd meg magadnak a töltődést. Érezd meg a biztonságot. Érezd meg a földnek a megtartó erejét. Érezd meg a könnyedséget. És amennyire tudod, próbáld megőrizni mindezt magadnak, hogy később is kapcsolódhass hozzá. Addig maradsz így, ameddig jól esik.
És amikor úgy érzed, hogy teljesen feltöltődtél, hogy meg tudtál pihenni, hogy el tudtál engedni mindent, ami már nem szolgál téged, akkor szépen lassan, időt hagyva magadnak, a saját tempódban kezdj el majd távolodni ettől a világtól, és szépen lassan kezdj el újra a légzésedre figyelni, kapcsolódj össze vele. Ezzel a folyamatosan működő mechanizmussal, ami akkor is teszi a dolgát, amikor nem figyelünk rá. A légzésed összekapcsol téged a testeddel. Megérzed a tested határait, a ruhádat, ahogyan hozzád ér. Hogyha mozdulna a tested, ha jó lenne nyújtózni, vagy valamit óvatosan átmozgatni, akkor azt nyugodtan engedd meg magadnak. És szépen lassan, ahogyan újra kapcsolódsz a testeddel, úgy kezdenek el visszatérni a gondolatok is, hogy mi az, ami ma még vár rád, és ez is segít téged abban, hogy tiszta, éber tudattal tér vissza az itt és mostba. Nyugodtan annyi időt hagy magadnak, amennyi jól esik. Akkor nyisd ki majd a szemedet, hogyha úgy érzed, hogy teljesen visszatértél, és teljesen készen állsz rá. Ha jól esik, nyugodtan hagyj időt magadnak arra, hogy egy picit ülve maradj, és egy picit végigfuttasd a gondolataidat azon, hogy az elmúlt percekben mit éltél át, mi kavargott benned. Ezeket bátran le is írhatod magadnak, hogy akár később is visszatérj hozzájuk, vagy csak, hogy ne felejtsd el. Hogyha jól esne, akkor akár bármilyen alkotást is csinálhatsz hozzá. Lehet, hogy rajzolnál, festenél, lehet, hogy készítenél egy montást újságból kivágott képekből vagy szövegekből, és az is lehet, hogy írnál. Nem kell, hogy ez egy összefüggő szöveg legyen, megengedheted magadnak a folyamatos írást, csak tegyél magad elé egy lapot, egy tollat, és engedd, hogy folyjanak a szavak, a gondolatok. Nem kell, hogy értelmes szöveg legyen. Később, amikor kézbe veszed majd, akkor meg fogod találni a lényegét. És amennyire tudod, próbáld megőrizni magadnak a töltődést, a megnyugvást, és bármikor, amikor jól esne, akkor visszatérhetsz hozzá.